Köszöntöm a nézőket! Révész János vagyok. Egy kicsit elbeszélgetek most önökkel, vagyis veletek a Napisten valós létéről. Na most. Tehát egy kicsit vissza kell mennünk az időbe, a magyar Budáig, ugyanis Buda magyar ember volt, Indiában vannak a hunok. Én a nap magjáról beszélek, itt repkel a légtérben. És az arkangyairól, tehát a nap magja, a nap, mint égi test, csillag, napcsillag, égi test belső magja, fényből van, ő az idő forrása. Ő a magyar Szent Korona tulajdonosa. És a teremtett világot ő hozta létre. Kivetít bennünket ide a téridőbe, hogy mint egy mozi. Most az ilyen egyszerűen beszélek, az egyszerű emberek is értsenek valamit. Ráfogjátok, hogy belemegyünk a vallásháborúba. Nem vallásháborúba megyünk bele, hanem ellehetetlenítitek az üzenetét, és a kapcsolatfölvételt előzitek vele. És egyenest ellene vagytok. És ezt szüntessétek meg, mert ezt most teljesen keresztbe vágom. Ez a film arról szól, hogy élelhetetlenítenek el benneteket, de úgy, hogy meg fogjátok emlegetni, amíg éltek. Ezt garantálom. Most felolvasok csak egy kapásból ilyen lapokat, szórakoztatnak benneteket az igazsággal. Csak kapásból egy pár oldalt így, mert hát már az igazság, amikor ideülök a kamera elé, föl tudnák robbanni. Én tapasztaltam azt, hogy ilyen lassú sétákat tesz itt a környéken, de viszont amikor ő nagy gázra kapcsol, akkor úgy tud menni, mint a villám. Tehát amikor látjátok a hullócsillagot, ugye villanást, akkor ő álló helyzetből egy villanás és nem lát semmit, mert olyan gyorsan el tud menni. És ide is pillanatok alatt ide érkezik. Inkább a csendet szereti és a nyugalmat. Buda és Jézus is személyesen találkozott a napmaggal, Istennel. Ezáltal a kapcsolatfölvétel megtörtént. Ez a kapcsolatfölvétel miért is fontos minden ember számára? Én nem tudom, hogy ti itt miért nem írják, mindegy, Jézushoz nagy tömegek szeme láttára szállt az égből a nap magja. Igen. A vallási vezetők ezt a tényt a mai napig elhallgatják. Miért? Miért hallgatjátok el? Ja, jó. Kérdések. Mit jelent az, hogy megvilágosodottnak lenni? Mert ez egy olyan téma mindig, hogy megvilágosodott. És akkor jönnek ezek a nagy komoly emberek, hogy professzorok, vetnével, pontosít meg vannak itt már ilyen kopaszvitézek 82 éves korban, akiknek megnézem az életrajzát, aztán visszamrőleg, már mindenféle kiderül, csak jó, nem? Na most. Tehát mit jelent megvilágosodottnak lenni? Az azt jelenti, hogy személyesen kell találkozni Istennel. Úgy képzeljétek el, mint amikor egy ilyen reflektor rávilágít az emberre, és a fényét rááraszta, és találkozik személyesen, tehát szemtől szembe. Ezért mondták Budára, hogy ő a felébredett. Tehát ráébredt az igazságra. Ez megint a hülye duma, meg a lesötétített bunkóság, ugye? A hermetikus pofázás. Gyakorlatilag valójában találkozik a napmagjával. Odaszáll hozzá, azt mondja, szia, és látja, hogy ott áll a napmag ő előtte. És az idő forrása, belőle jön az idő. A professzorok, mint előadók, például a YouTube-on nem nyilvánítják ki Isten valós létét. Miért nem? Féltek? Mitől féltek? Ja, hogy a nem ismerőben nincs vágyakozás, tehát aki nem látta még, csak úgy sejti és nem értem. Figyeljetek ide, ha nem láttátok. Én láttam, nem láttam, hanem személyesen találkoztam vele többször. Nyugodtak legyetek, mert van. Azt, hogy nektek nem mutatják meg a fölvételeket, a műholdas fölvételt, a kutyát, a lőtéri kutyát nem érdekli. A lelkek fotózhatók. Ebből arra meg külön kitérjük. Ebből egyenesen adódik, hogy az égi testek fénymagjai léteznek. Tehát a professzorok, mint előadók a YouTube-ban nem nyilvánítják ki Isten valós létét. Miért nem? Ahelyett inkább hermetikus, titkos, behelyettesítő beszédet mondanak. Én nem is tudom, ilyenkor szarva vagyok, mert nem tudok benneteket utánozni. Én ezt a hülye
elmezavarodott barom pofázás, ezt nem tudom leutánozni. Én megmondom őszintén. Tehát én nem fogok ilyeneket pofázni a nézőknek, hogy égig égő fa, meg mit is mondtak ti? Napba öltöző boldogasszony, ilyenkor mondják egyébként, hogy a napmagja kiszáll, és itt repül a végtérbe, vegyétek észre. Meg azt, hogy fehér ló fia, meg a baromságokat fejezzétek be. Vagy elmondod normálisan ott, hogy a napmagja kiszáll, vagy fogd a pofádat és takarodj el onnan a picsába. Mert nem vagy alkalmas arra, hogy a népet légy szíves, ne hülyítsed le. Mindegyiknek szólok, utoljára szólok. Nem kell szólni, mert ezt be fogjátok fejezni hamarosan. Úgy fogtok eltakarodni az meg, hogy jaj veszélyével fogtok menekülni a világból, mert a világ összes népe letakarít beleteket innen, úgyhogy eltűntök örökre. Ezt én garantálom. Elég volt a pofázásból. Vagy normálisan bejelentesz valamit, vagy sehogy. Ilyen név, hogy Jézus nincsen. Az, hogy Izzó. Az eredeti neve állítólag az Arvisurában úgy olvasom, hogy Magyar Éjász. Nem vagyok benne biztos, mert amiket leírkáltok, meg össze-vissza hazudoztok, meg pofáztok, egyenlő a szeméttel. Azt, hogy dicsérgetitek a magyar királyokat, meg mindenkit, előbb mutatkozzatok be. Ti személyesen. Név szerint, származás, fajta szerint és vallás szerint. Most mindjárt meg is kérdezem Tomikáig, hogy miért nincsen Magyarország. Az előbb elmondtam, hogy elmenekítették már Jasnagórába, a Pálos rendet. Tehát miért is Magyarországon magyar templom, ahol az van kiírva, hogy magyar templom. Így kiírva. Nem katolikus, meg református, meg unitáriánus, meg vegetáriánus, meg hiddili igyekezet, meg a felekezet, meg a sok szemét rányadom, hanem írjátok ki, hogy magyar templom, és a papoknak ide a mellére akasztátok ki, hogy magyar pap. Tudod, miért nincsen? Hol van a Szentélmai? A kérdésben volt a válasz, kedves nézők. Nem vagytok kedvesek. Egyik se. Hát itt aztán megmondom őszintén, hogy nagyon fasz a munkát csináltatok. Nem akkor, én senkit nem szidok, csak úgy érzékeltetem, hogy ebből a szemét szargödörből milyen nehéz kimászni. Ugyanis 28 éves voltam, amikor az atya elkezdett komolyabban látogatni, kiemelte a lelkemet a testemből, és utána pedig jöttek az arkangyalai is. Tehát az Esthajnal csillag maga egy fehér, hófehér gömb, elég nagy gömb, elég nagy. Egy olyan, nem tudom, a 3-5-8 méteres körül lehet. Nincs nálam mérőszalag, és nem szoktam ilyenkor méricskélni, meg filmezni se. Hát ez egy sakmat helyzet. Most kapaszkodjatok meg a székbe, de nagyon kapaszkodjatok meg, de nagyon-nagyon. Ez nem egy előny, hanem, hogy is fejezzem ki magam. Ez egy olyan, mint az embernek a pupa hátán. Tehát ettől nem fog, a hátamon van az ógjel, azt még hozzáteszünk. Itt van az, amikor az ember ilyen primitíven fogalmazva két tűz közé kerül. Hátul az égiek támadnak, előről a földi primitívség. Ellehetetleníteni, lefékezni ti, engem már nem tudtok, mert a kinyilatkozás megtörtént, gyakorlatilag azt csináltam meg. Nagyon nehéz dolgom van, mert nem lettem kitanítatva, pedig a rokonság, a család és a jó barátok között rengeteg olyan ismerősöm és barátom van a társaságban, akik történészek és tanárok. Most nekem azért elég nehéz dolog, fölteszem, mert itt van ez a reflektor. Elég nehéz dolgom van ezzel a kinyilatkozásos témával, ugyanis hát nem lettem ebből különösen kitanítatva. Most az utolsó 10-15 év, 20 évben azért csak ezzel foglalkozom, hogy több 100 000 oldalakat, már meg 10 000 oldalakat elolvastam erről a vallási témákról, 22 darab DVD lemezen rengeteg írásos anyagot. Hát úgy jártam, hogy ki kellett válogatnom a sok szemétből a valóságot, de mivel így gyakorlatilag, amikor én beszélgetek most veletek, akkor én látom is, amit mondok. Ez egy óriási nagy dolog, mert én nekem nem kell külön, tehát ebből külön nem kell oktatni, hogy most én látom. Én amikor rágondolok, már látom az atyát. Tehát az orrom előtt, oda jön hozzám. Semmihez nem fogható, tehát ne is nagyon, tehát ha valaki azt akarja kérni tőlem, hogy meséljem el, hogy milyen, hát hoztam már föl római katonás példákat, hogyha elhozunk 2000 évvel ide, nézzen meg egy televíziót, menjen vissza a császárhoz, és mondja a császárnak, hogy milyen egy televízió vagy egy komputer. Hát egy nagy hevegés, habogás, labogás lesz a vége, de
hogy is kell ezt mondani? Nincsen képi elképzelése azoknak az embereknek, akiknek én ezt most mesélem, hogy én mivel találkoztam és mit láttam. Ugyanis itt az igazság napja, és brutálisan lecsúfítottam most az eddigi hazadozást, majd a nép, amikor számon kéri rajtatok az eddigi baromkodásaitokat, akkor ti számoljatok el, ahhoz nekem semmi közöm. Azt mondja, hogy mindenki megvilágosodhat, hallom én a műsorokban, amiket nézek, hogy mindenki megvilágosodhat. De hogy világosodhat meg? Hát a megvilágosodás, mint az előbb említettem, személyes találkozás az Atyával. Tessék megvilágosodni, és utána jön a kapcsolatfölvétel. És az ellehetetlenítőknek meg azt üzenem, csúfondárosan le vagytok. Keresztbe vágtam a pofázásotokat, hülyének lenni, barom módon, van neked unokád, meg fiad, meg családod, meg gyereked, meg anyád, apád, meg nagymamád, nagypapád? Akkor hogy állsz az orruk elé, hogy tudsz velük beszélgetni, te szerencsétlen elmezavarodott barom tekintetű, hülye kinézetű ököd? Gondolkodtál már fejeddel ezen? Nem? Jó. Róla, nem, senkivel nem fogod, álljatok félre, már ne idegesítsetek, mert picsátokat szétrugom. Úgyhogy elég nehéz tervez nekem, hogy ezzel ébredek, meg ezzel alszom el, hogy lehet ezt az egészet végrehajtani, mert úgy veszem észre, hogy olyan birkák vagytok, hogy elég szomorú, hogy ilyen hülye emberekkel vagyok körülvéve. És az előadóknak, professzoroknak nem megsértődni, barmok! Hát amikor ordibálok, hogy ne ugrálj ki a kamion elé veled, akkor jót akar a magyar, ugye? Azt hiszitek, hogy hát meg kell sértődni, biztos hülye, meg rosszat akar nekünk. Nem, pont fordítva. Fajok és vallások nem léteznek. Az, hogy barmok vagytok, hát az a ti dolgotok. Jó? Na! Úgyhogy megpróbálok az egyszerű emberekhez beszélni, akik teljesen egyszerű emberek. És őket kell felhozni egy olyan szintre, hogy kozmikus fajjá válhassunk. Vész János fölhelyezte a YouTube-ra, és akkor most már hivatkozhattok rám. Mondom, nehogy rázzam helyre az agyatokat. Mondom, tegyétek föl mindenhová, ahová lehet. Jó? Viszont hallásra, viszontlátásra.